arról, hogy kinek milyen kapacitás van, milyen életkapacitás van bizonyos területeken, nagyon múlik az, hogy éppen milyen rezgésben, milyen hangulatban vagyunk. Tehát amennyiben valami morgunk egy napon át, vagy több napon át, akkor az bizony annyira leköthetheti a kapacitásunkat, hogy nagyon kevés más dologra tudunk tényleg érdemben odafigyelni. Tehát ha ténylegesen jót akarunk saját magunknak és környezetünknek, akkor csökkentjük azokat a dolgokat, amik energia elvívők, energia lekötők, pláne azok olyan értelmetlen dolgok, mint morogni egy helyzeten, haragudni valakire, mérgesnek lenni a munkára, vagy a szomszédra, vagy az autósokra a reggeli dugóban. Tehát ezek mind-mind olyan energia lekötő dolgok, amik csökkentik azt a kapacitást, amit a nap többi részére tudnánk fordítani. Tehát amennyiben sok ilyen dolgot művelünk, hogy viszonylag kevés értelmes dologra marad már kapacitásunk, és akkor hangzik el gyakran az a mondat a szánkból, hogy erre sincs időnk, arra sincs időnk, erre sincs energiánk, arra sincs kapacitásunk. Tehát figyeljük meg azt a saját életünkben, hogy mire megy el az időnk, és mire megy el feleslegesen az időnk, és próbáljunk ezen tudatosan változtatni.